Hi everyone, I hope you're doing well today, especially in the heat. Sziasztok mindenki, remélem jól vagytok, főleg itt a nagy melegben. So the last 2 weeks since we've seen each other, have been absolutely full of adventures for us. My girls' first real church camp, Grandpa coming to visit, lots of lake time, and celebrations. Az elmúlt 2 hét, mióta láttalak, tele volt kalandokkal számunkra. A lányom első igazi gyülekezeti táborra. Az édesapám megérkezett, Balathonon voltunk, és voltak ünnepségek is. In the midst of all the exciting things, we've also managed to relax a little bit together. And I started to read a new book that a friend of mine wrote. It is all about God's comfort, especially in times of anxious thoughts. Minden izgalmas dolog közepette mi is ellazulhattunk együtt, és elkezdtem olvasni egy új könyv, amelyet az egyik barátnőm írt. Isten kényelméről szól, különösen aggódó gondolatok idején. Now, perhaps not everyone can relate to anxious thoughts, but she writes some sentences which I think can be very eye-opening for us all. Talán nem mindenkinek vannak aggódó gondolatai, de akkor is ír néhány mondatot, amelyek szerintem nagyon szemlítóak lehetnek mindannyiuk számára. She says that our baggage becomes a toolbox for showing love to a world that is just as broken as we are. So, what is your baggage? What are the things you struggle with? Azt írja, hogy podgyászunk eszköztárává válik, hogy megmutassunk a szeretetet egy olyan világgal szemben, amely épp úgy megtört, mint mi. Szóval, mi a podgyászod? Milyen dolgokkal küzdesz? We all have our struggles. The last 2 weeks, though fantastic, have not always been easy. My kids have fought, I've lost my temper, I've expected too much of myself, and communicated my need for help too late, and not too calmly. Mindannyiunknak megvannak a küzdelmei. Az elmúlt 2 hét, bár fantasztikus, nem volt mindig könnyű. Gyermekeim veszekedtek, mérges lettem, túl sokat vártam magamtól, és túl későn közöltem a segítség igényemet, és nem túl nyugodtan. And of course, I'd rather avoid those times, but they also serve a great purpose. They leave me knowing 100% for sure that we all need, Jesus and His love and salvation. És természetesen inkább elkerülném azokat az időket, de ezek nagyszerű célt is szolgálnak. 100%-ban biztosan megmutatják nekem, hogy szükségem van. Mindannyiunkra szükség van Jézusra, az ő szeretetére és üdvösségére. The author of my book writes, I am better equipped to share about God as I rest in who He is and not in who I am. Have you also experienced an opportunity to love the world in your most vulnerable moments? Könyvemírója azt írja, jobban vagyok felkészülve arra, hogy megosszam Istent, amikor Istenben nyugszom, és nem önmagamban. Tapasztaltál már alkalmat arra is, hogy szeresd a világot, amikor a legkiszolgáltatottabb voltál? That's hard for many of us to imagine, but just think about the people closest to you, your children or parents or close friends. I know that we have people close to us who are not Christians and who need to see us as we are, not as perfect people, but as people who are broken. Ezt sokunk számára nehéz elképzelni, de gondoljon csak a legközelebb álló emberekre, a gyermekeidre, a szüleidre, vagy a közeli barátaidra. Tudom, hogy olyan emberek állnak közel hozzánk, akik nem keresztények, és akiknek látniunk kell minket, mint amilyenek vagyunk. Nem tökéletes emberekként, hanem megtört emberekként. In our brokenness, we can show to a similarly broken world how God forgives us and makes us whole in Him. Még akkor is, ha megtörünk, megmutathatjuk egy hasonlóan megtört világnak, hogy Isten megbocsát nekünk és teljessé tesz bennünket.
And instead of erasing those difficult times, as perhaps society would prefer us to do, as truth is often uncomfortable, we can use them to relate to others and share the love of Jesus with them, even as we remind ourselves of that same love. És ahelyett, hogy kitörölnénk ezeket a nehéz időket, amit ezt talán a társadalom jobban kedvelné, ha tennénk, mivel az igazság gyakran kényelmetlen, használhatjunk őket arra, hogy másokkal kapcsolatba lépjünk és megosszunk velünk Jézus szeretetét, még akkor is, amikor emlékeztettünk magunkat ugyanarra a szeretetre. If you are a mom who is struggling with kids who fight or with any number of difficulties raising children can bring, and you see other moms struggling too, show love, not the condescending glances she is probably used to getting. Ha anya vagy, aki vitátkozó gyerekekkel küzd, vagy bármilyen nehézségekkel, amit a gyereknevelés okozhat, és látod, hogy más anyukák is küzdenek, mutasson szeretetet, ne pedig azt a leereszkedő pillantást, amelyet valószínűleg szokott kapni. Or if you have struggled with addiction in the past, you are in a unique place to reach out to another who is struggling with the same difficulty. Vagy ha korábban küzdöttél függőséggel, egyedi helyen állsz, hogy elérjed egy másik embert, aki ugyanolyan nehézségekkel küzd. If you are a student who hasn't quite found your place and you see someone else alone and confused, you can reach out from a place of understanding. Ha diák vagy, és talán meg nem találtad meg a helyedet, és egy másik embert látsz, aki egyedül és zavartan, akkor megértő helyről nyúlhatsz hozzá. Instead of trying to boast in our own accomplishments and attempting to pretend we don't struggle, let us run to the arms of Jesus again and again and be empowered to reach out to those around us. Ahelyett, hogy megpróbálnánk dicsekedni saját eredményeinkkel, és megpróbálnánk úgy tenni, mintha nem közdenénk, rohanjunk újra és újra Jézus karéiba, és legyünk felhatalmazva arra, hogy elérjünk a körülöttünk lévőket. Let's be reminded of the sweet gospel we read in Ephesians 2, 8-9. For it is by grace you have been saved through faith, and this is not your own doing. It is the gift of God, not a result of works, so that no one may boast. Emlékezzünk vissza az édes evangéliumra, amelyet Efezus a 2. fejezetben, a 8-től a 9. versben olvassunk. Hiszen kegyelemből van üdvösségetek a hit által, és az nem tőletek van. Isten ajándéka ez, nem cselekedettekért, hogy senki se dicsekedjék. Let's pray together. Imádkozzunk együtt. Dear Jesus, thank you for your grace and forgiveness, for making broken people whole. Help us to show your love to the broken world around us. Amen. Drága Jézusunk, köszönjük a kegyelmedet és megbocsátásodat, és hogy a megtört embereket teljessé teszed. Segítsen nekünk megmutatni szeretetét a megtört világnak. Amen. Have a wonderful day, everyone. Sziasztok mindenki, szép napot kívánok!